Sziasztok! Van kedvetek egy kis mártonnapi rétesütéshez? Akkor tartsatok velem! Itt a Márkocska, elhoztam a Márdarálót, mert ez az archaikus misztikus Márdaráló. Ez meg az anyukámnak az asztala, azt tudom. Ez az én gyerekkori györe, otthoni györei. Komolyan? Igen, nem tudtam. Lehet, hogy fölvisszük a lapját és rátesszük a vár. És édesanyámiknak az volt a rétes méret, hogy ezt kinyitották, ezt az asztalt, és ezen nyúzták a rétest. Tehát ez volt az etalon, de nem a félbehajtott, hanem a teljes kinyitott. Akkor ez egy igazi réteses asztal. Ez rétes töltőasztal. Ó, nagyon jó. Én gyerekkoromban mindig ezek a gyerekkori hokedlijaink. És a hokedlira rácsavartuk a darálót, és én volt daráltuk a lábot. Egész kendőt kérsz, vagy csak egy ilyen elkutatásukat, egy ilyen fehérrel? Jó, egy fehérrel, vagy mi az, hogy egész? Na, az egy ilyen dupla kendő, ma meleged lehet. Ja, jó, ez így. De csinálok neked egy ilyen hajfán szerint. Jó, az jó. Anyukám nem tűrte a loboncos hajat a konyhában. Az mit jelent, amit az enyém? Hát a tiéd legalább össze van fogva. Igen, én se szeretem. Nézem ezeket a főző műsorokat, hogy ilyen lobogó hajjal ott bogockodnak, érted? Anyukám úgy zavarta volna őket ki a konyhából, mint macskát szarná. Most kérdeztük az unokanőjüket, azt mondja, hogy ő is az interneten nézte meg a receptet, mert a mi anyáink azok annyi rétesütöttek, összejött mint ön három család, és a mi kemencénkbe belefért legalább 12 pepsi minimum. És ez mind meg. És ilyen lapodalmas adagokat sütöttek. Hát akkor sütöttek érted egy tepsi. Káposztás egy tepsi. Mákos egy tepsi. Túrós, kösz. Túrósról azért mindig többet sütöttek. Az fogyott a legjobban. Vagy abból volt a legtöbb túróból. Nem tudom, valami mindig abból sok készült. És mikor sütötték főleg a réteseket? Ilyenkor ilyen összég? Amikor nagy családi összejövetel volt. Tudod, akkor befűtötték a kemencet. Lanyos ízbe tesz, hogy egy egyet van át. Izgalmas. Igen. És mennyivel jobb, mint megvenni a rétes lapokat, nem? Hát igen. Na ide még jöhet. Tudod, ezt anyukámtól tanultam ezt a mozdulatot, hogy kertésztát is. Tehát amilyen lágyra, ezt most lágyra nyújtogatjuk. Gyerekkoromban, ott Győrébe a faluba,
nem Mártonnak, akkor libáztak anyukám, még nagyon sok libát tartottunk, mert az ágynemüt, azt elő kellett, ágynemüre való tolterékeket, azt elő kellett teretteni. Úgyhogy én tényleg szó szerint rengeteg libát őriztem gyerekkoromban. Most meg már mindenki allergiás, mert nem is használjuk a toll párnákat szinte. De szerintem van még néhány azért belőle, amit még én őrizkedtem. És akkor volt, nem volt úgy... Hát összeültek a rokonságbeli asszonyok, mert ugye tudod, hogy Kolinai Székely família vagyunk, tollam egy éve betelepített igen. társaság. A háború jól megkeverte, kavarta a népeket, szegény svábokat kitelepítették, azok házaiban, amilyeinket betelepítették, úgyhogy volt ott kerül feszültség, meg minden akarsz. Látod, ez ilyen jó, láty. Erre emlékszem, tehát én se sütök minden hipre-hopra létes, nagyon ritkán van az, hogy nyújtjuk. Utoljára nyáron nyújtogattam az unokaggommal, akkor együtt nyaraltunk, mert olyan jó ötletnek éreztük éppen. De ez egy nagyon időigényes és melós sütemény. Hát igen, én tavaly neki futottam így a karácsonyi időszakban. Életemben először egyedül. Hát ezt egyedül nem is jó csinálni, mert már eleve nyúzni is úgy jó, hogy legalább ketten. Jó kis házi asszony lesz belőled, már láttam. Ja, én nekünk is lesz húgos kemencénk, nem is lesz villanysütőnk egyébként. Várjál, be nem mondott egy kanálzsírt? De. Azt nem raktunk bele, látod? Vagy olajat, ugye? És nagyon végül azért bontotta le anyukám a kemencét, mert egyrészt szétrágták azt a vályok, téglát a férgecskék, egérkék. Mindig bele kellett mászni és minden évben újra tapasztani. Valahol olvastam olyat, hogy a voltak ilyen, hogy mit kell beledobni a kemencébe, tollat, vagy nem tudom, és hogyha megpörkölődik, mennyi idő alatt, akkor úgy mérték a hőfokát, vagy voltak erre bármilyen praktikák? Anyukám, úgy emlékszem, hogy volt egy olyan kapa alakú szerkezet, kocsorba, vagy nem tudom, minek nevezték, amivel kihúztad a parazsat. És akkor anyukámnak volt egy ilyen trükkje, hogyha végighúzta a kemence fenekén ezt a kapacszerűséget, tudod, ez olyan, mint a kapa, csak ilyen széles. Uh-huh. És hogyha szikrázott, akkor tudod, hogy akkor lehet bevetni a kenyeret meg a karácsot. Aha, azt még nem is hallottam. Meg egy marék lisztet csapott így be. Érted? Uh-huh. És hogy az, hogy szikrázik, meg hogy viselkedik. Hát ezt már sokat kell csináljad, hogy kitapasztald. Meglátjuk. Ez most már rejtély. Ebben most már nincs beleszólásuk. Most már lesz, amint lesz. Kalandozunk a Márton napi rétessel, gyerekeket azzal várjuk délután. Igen, az eleve az bezsírozzuk a tetejét, mielőtt húzzuk. Micsoda trükkök. Jó. Akkor most lekalom róla a lisztet, és bekenem zsírral. Oké. Oké, látod, Zsuzsi, megint tanultunk valamit. Még jó, van egy. Akkor nem tudjuk húzni. Jaj, hol a zsírunk? Itt van letakarva. Szia Zoli bácsi! Hogy állsz a mákkal? De jól néz ki! Kérlek szépen,
Köszi a segítséget, annyira jó. De ügyes vagy. Jól megy a darálás? Jól megy, hát nem könnyű, mert csak meg kell húzni, hogy képzeljétek el, megtudtam, hogy a vajdaságban még nagyobb törődést szentelnek a máknak, ugyanis ott nem is darálóban, hanem mozsárban törik. Sajnos a réteses asztalcsaut sem tudtuk a konyhából kilogisztikázni, valószínű az ablakon került be, de itt se ott sem férünk el a nyújtáshoz, úgyhogy kénytelenek voltunk egy másik asztalt választani. Rétesnek a kóstolása még forró, úgyhogy lehet, hogy nehéz lesz, de bevállaljuk. Ugye, Kata? Tűnösségi jól van. Egy jó. Mert mit tűn neki túlosan? Ez nagyon finom lett. Jó, hozzájárt, hogy Körbe kínáljuk. Ez egy nagyon-nagyon hosszú, de nagyon jó nap volt. Remélem, hogy tetszett a videó, hogyha így volt, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!